beálltunk ide a Verdával, és elsőnek megnézzük itt a várat, ahol minden is kezdődött. És itt vagyunk Vilnius egyik legikonikusabb helyén, a Gediminas toronynál. Ez a középkori erődítmény a litván államiság jelképe, és egykor a város legfontosabb védelmi pontja volt. A legenda szerint Gediminas nagyfejedelem itt álmodott egy vaskoronás farkasról. Ez adta az ötletet Vilnius megalapításához. A torony tetején ma is büszkén lobog a litván zászló, és innen nyílik a legszebb panoráma az UNESCO világörökség részét képező óvárosra. Ha ide feljössz, nem csak a történelem szellője csap meg, hanem a város hangulata is magával ragad. Jó, most szépen felmegyünk a toronyba, mert onnan lesz a leges legprofibb kilátás. Ez egy egyszerű menet, mert kacskaringós lépcsők vezetnek fel oda. Itt végig nézd meg, de mint ahogy mondtam, nagy királyok vagyunk, megoldjuk. Ja, már itt is vagyunk, hát ez könnyű volt. Bocsi. Ez itt az első emelet. Találhatunk régi kardokat. Itt egy kilátás. Ez még mi? Iron Balls. Ja, a vasfarkas. Ja, értem, hogy ezzel álmodott, de hülye vagyok. Ez az a vasfarkas, Iron Wolf, és hogyha ezzel álmodott, ez a vasfarkas. Bobek, do you know why he's always turning right way? No? Okay, look. I'm here, and I'm defending the tower, yeah? My sword in my right hand, because most of people right hand. I can, from here, jump, hitting you. But your right hand is hitting here. You should use your left, but left is always worse than right. Yes, that's why it's always like this. Very smart. Okay, I'm going on this little side. Aha. Na ez már tényleg challenge. Várjál, megoldjuk. Inni. Én ilyen pici léptekbe jövök, de így. Thank you. Hú, milyen sorban állás van, várjál. Mindenki ránk vár. Oh, sorry. Okay, thank you. Hú, ez a következő emelet. Itt csöndbe kell lenni. Na most a lépcső egy kicsit leürült, kevesebben vannak már, úgyhogy itt már nem lesz akkor a gebasz fölmenni. Várjál, szóval tettem mondja a magáét, már megint. Várjál, arra, jó, még egy level, itt a következő szinten vagyunk. Ups. Bocsújte? Bocsújte az azt jelenti, öreg néni, grandma, hát nem is grandma, hát nénike. Jó, bocsújte. Várja, dobok vele egy fényképet. Na, megindulok. Itt már érzem, jön be a levegő. Szerintem megérkezünk lassan a legmagasabb pontra. Thank you. Aha, itt vagyunk. Van itt egy ajtó, ami bezárja, a helyiséget lezárja, és megérkeztünk a csúcsok csúcsára, a mindenek tetejére, a mindenek kezdetére, ahol ez az egész város, Vilnius megszületett, ahol az ember aludt egyet, vasfarkassal álmodott, és onnantól kezdve azt mondta, itt fogunk letelepedni, és itt maradunk. Bárki jön, bárki van, bármit csinál, mi itt maradunk, és kész. Úgyhogy jól tették. Itt a régi város, Old Town. Jaj, bocsi magyar, Bocsesz, na csocsesz. Bejöttem a helyére. Ide az Old Townba lehet lelátni, nézd meg. Az óváros. Iszonyat jó látkép van innen. Figyelj, kicsit odább zoomolok, jobban látszódjon. Most figyelj. Öcsém. Ez nagyon baba. Szóval sokat nem is kellett érte küzdeni. Csak följöttünk a lépcsőn. A Gediminas torony Vilnius egyik legismertebb műemléke és a litvány történelem egyik kulcsfontosságú helyszíne.
Az eredeti felsővárat a 14. század elején emelték, valószínűleg Gediminas nagyfejedelem uralkodása alatt, hogy megerősítsék a város védelmét a német lovagrend támadásaival szemben. A ma látható háromszintes téglatorony a 15. század elején épült, Vitautas nagy fejedelem idején. A torony a Vilnuszi feletti dombon áll, és stratégiai szerepe volt. Innen irányították a védelmet, és figyelték a környéket. A 19. században részben felújították, majd 1930-ban Gediminas halálának 600. évfordulóján múzeummá alakították. Ma a Litván Nemzeti Múzeum része, és a kiállításai a vár történetét, a középkori fegyvereket és a város fejlődését mutatják be. Tetejéről 360 fokos panoráma nyílik az UNESCO világörökség részeként védett óvárosra. A litván államiság szimbóluma, a litván államiság szimbólumaként a nemzeti zászló 1988-ban a függetlenségi mozgalom idején került vissza a torony tetejére, és azóta is folyamatosan ott lobog. Rendben, ennyi elég volt így a toronyból, ami igazából egy nagyon fontos jelkép, de menjünk tovább, mert a nap az megy, az idő telik, a pénz money, vagy valami ilyesmi. Húzzunk tovább a következő helyszínről, ami nem lesz más, mint, hát franc se tudja, mert mindig változik a terv. Na mindegy, húzzunk bele, meglátjuk. Lesz, ami lesz. Lényeg az, hogy érdekes legyen, nem? Na, gyerünk, menjünk! Valamire itt készülnek. Tudják, hogy jövök? De honnan tudták meg, hogy jövök? Na mindegy. Még mielőtt kezdődik a parti, csak annyit mondok, iratkozzatok föl, és akkor nem maradtok le semmiről. Ja, plusz a harang, és akkor már tudja, hogy minden meg lesz. Nem tudom, hova visznek a többi, nekem már egyre gyanúsabb. Megint az a gyanúm, hogy ezek megint elvisznek engem valahova, amiről fingom nincs, hogy mi, és biztos, hogy rosszul járok, mint ő szokott lenni. Hopp, bocsánat. Nem látta a kacsámat? Ja, egyébként ezen is küzdöttem régen, hogy milyen nyelven, hogy, és tök jól rájöttem, hogy a magyar nyelv azért jó, bárhol a világban tudsz bármilyen baromságot mondani, mert senki nem érti. Úgyhogy ez nekünk az erősségünk. Rohadjon meg mindenki. Látod, és semmit nem csinálnak. Megérkeztünk a Vilnuszi nagyfejedelmek palotájába. Hát ez nem egy sima múzeum. Ez egy egész városnyi időutazás. 4 külön útvonalon lehet bejárni, van itt régészet, kincstár, fegyverkiállítás, dísztermek és még zenei hangszerek is. Mi 2,5 órát voltunk bent, és a felét se láttuk. A hatalmas aranyozott termek között sétálva el tudod képzelni, milyen lehetett egykor királyként élni. A részletek, a freskók, a faragások, minden azt sugározza, hogy ez a hely a litván történelem szíve. És őszintén, ide nem egy, hanem legalább 2 nap kéne, hogy mindent végignéz. Na ez itt Vilnius belvárosa, rendkívül jó itt a hangulat, pörgés van ezerrel, mennek a népek jobbról balra, iszonyat szép házak, jó kilátás, jó a buli, csak szokás szerint tudod, túl sok a turista, köztük én is. Itt közben szokásos szuvenyírzét meg lehet venni, a mágnesek meg minden. Ha a boltban veszed meg ott, akkor 3 euró egy mágnes, ha itt veszed meg,
akkor 1,50 €. Úgyhogy ezt mindig észbe kell tartani. Okos legyen, ne hülye. Már mondtam egy párszor. És itt van az óváros. Ez a rész tele van színes házakkal, kávézókkal, macskaköves utcákkal. Nem véletlen, hogy az UNESCO világörökség része. Itt minden utca más hangulatot áraszt. Egy gyors kávé, pár fotó, és már indulunk is tovább a következő állomásra. Kb. Fél óra autózás után megérkeztünk Trakaiba. Ez a kisváros igazi mesébe illő hely. A tó közepén ott magasodik a vöröstéglás vár, ami a 14. században épült. Régen ez a vár volt a litván nagyfejedelmek egyik legfontosabb rezidenciája, ma pedig turisták százai jönnek ide fotózkodni, csónakázni, vagy csak sétálni a parton. Mi is körbenéztünk, és nem tudtam betelni a látvánnyal. A vízben tükröződő tornyok egyszerűen gyönyörűek. Jó, végigmegyünk itt ezen a kis hídon, bejutunk az első szigetre, és utána lesz még egy híd, amivel átjutunk oda a kastélyhoz. A nagyurak itt voltak nagykirályok, amikor még Litvánia fénykorában volt, akkor itt volt nekik a rezidenciájuk a nagykirályoknak. Az durva rész volt, akkor Litvánia komoly nagy hatalom volt. Sajnos mára már elég picike. Na mindegy. A Trakai vár Litvánia egyik legismertebb látványossága. A 14. század végén kezdte építtetni Vytautas nagyfejedelem, és a 15. századra vált a litván nagyfejedelmesség egyik politikai és katonai központjává. A vár a Galve tó közepén fekszik, egy kis szigeten, és egy fahíd köti össze a parttal. Falai vörös téglából készültek, ami a középkori litván erődítményekre jellemző. A történelem során többször lerombolták és újjáépítették. A most látható formáját a 20. századi restaurálás során nyerte el. Ma múzeumként működik, és évente több százezer látogatót vonz. Nem csak a történelem, hanem a gyönyörű tóparti fekvése miatt is. Ami itt látható, az a Kibinai. Ez egyébként Trakai egyik legismertebb és legjellemzőbb étele. Ez egy hagyományos karaim, azaz krími eredetű török népcsoport péksüteménye. Leveles vagy omlós tésztából készül, és leggyakrabban apróra vágott marha vagy bárányhússal, hagymával töltik meg, de léteznek csirkés, sertés, sőt vegetáriánus változatok is. A karaim közösség több száz éve él Trakaiban, és a Kibinai gyakorlatilag a város gasztronómiai szimbóluma lett. Helyben frissen sütve a legfinomabb, és szinte minden helyi étterem kínálatában megtalálható. Na lássuk, hogy mit tud. Na jó, most megkóstolom a kibinacot. Na ez valami, figyelj, ilyen kézzel készült cucc, az napponton nagyon, na figyelj, ilyen kézzel készült cucc, marhamot kíváncsi vagyok, ebben csirke vagy mi van benne? Pork, ja, disznó van, disznóval töltött ilyen tésztaszerűség. Nem a nagy kedvencem, de megkóstolom. Olyan, mint a pite. Ez egy húsos pite. Szerencsére rendeltem pizzát. Nem rossz, de nem a kedvencem. Good. I know you didn't like it. No, not at all. Jó van, mai napra ennyi volt a túra. Nyomás vissza a kocsihoz, aztán húzás haza. Találkozunk legközelebb, ami nem tudom, hogy mikor lesz, de szerintem legközelebb. Na csoki, iratkozás, nyiratkozás, és a szokásos, tudod jól. Na jó van, csoki, ciao, ciao. Hú. Most nyelek be egy bogarat, mikor pont beszélek, na mindegy. Na jó van, tűnjünk. Szeva!